Ebben a videóban bemutatjuk, hogyan kell felhelyezni a fóliáinkat egyedi méretű készülékekre, például autós kijelzőkre. A videóban az öngyógyító matt hidrogélfólián kerül felhelyezésre, amely segít csökkenteni az ujjlenyomatok láthatóságát és a tükröződést. Első lépésként csomagold ki a kijelző tisztító szettet. A csomag egy nedves törlőkendőt, egy száraz törlőkendőt, egy simítót és 3 darab segédmatricát tartalmaz. Alaposan tisztítsd meg a kijelző felületét minden szennyeződéstől, portól, ujjlenyomattól és zsíros folttól. Ügyelj arra, hogy a kijelző ne legyen gyári vagy más korábban felhelyezett védőfólia, mert ez megnehezítheti a telepítést és gyengébb tapadást okozhat. A tisztítás után a segédmatricával távolítsd el a kijelzőn maradt apró porszemeket is. Vedd ki a védőfóliát a hordozó rétegből, majd a fólia hátsó felének 2 végére ragaszd fel a segédmatricákat. Ez azért fontos, mert ezek segítségével tudod pontosan pozícionálni a fóliát a ragasztás előtt, illetve szükség esetén óvatosan vissza is tudod emelni. Igazítsd a fóliát pontosan a kijelzőre, majd ellenőrizd, hogy minden oldalon megfelelően illeszkedik-e. A simítókártyával a fólia közepétől indulva kezd el a felhelyezést. Hajtsd vissza a fólia egyik oldalát, majd egyenletes nyomással simítsd rá a kijelzőre úgy, hogy közben az alsó, 2 részből álló védőréteg fokozatosan kicsúszson a fólia alól. Ha a védőréteg elakadna a kijelző kereténél, kézzel óvatosan segítheted annak eltávolítását. Ezután ismételd meg ugyanezt a másik oldalon is. Felhelyezés közben figyelj arra, hogy ne húzd meg túl erősen a fóliát. Mindig középről kifelé simítsd, hogy a levegő és a nedvesség távozni tudjon a fólia alól.
Amikor a fólia már a helyén van, simítsd át alaposan a teljes felületet, és próbálj minél több buborékot kinyomni középről kifelé haladva. Ne aggódj, ha a fólia alatt kisebb buborékok maradnak. Semmiképpen ne erőltesd túl erősen a kinyomásukat, mert ezzel megsérülhet a fólia. Végezetül menj körbe a fólia szélein is, és óvatosan simítsd le azokat. A felső védőréteg eltávolításához használd újra a segédmatricát. Ragaszd a matricát a fólia egyik sarkára, majd ennek segítségével óvatosan húzd le a felső védőréteget. Ha így nem sikerül, kézzel is óvatosan eltávolíthatod. A felső védőréteg eltávolítása után még egyszer finoman simítsd át a teljes felületet. Ekkor már különösen óvatosan dolgozz, mert a fólia felső védőréteg nélkül érzékenyebb lehet a sérülésekre. A fólia alatt maradt kisebb buborékok miatt nem kell aggódni. Az öngyógyító hidrogélfóliák tulajdonságainak köszönhetően ezek általában 24-48 órán belül maguktól eltűnnek, ahogy a felületen keletkező apróbb nyomok és karcok is. Az első 24-48 órában óvd a fóliát az erős külső behatásoktól, nyomástól és intenzív tisztítástól, hogy megfelelően ki tudjon keményedni és eléri a végleges tapadását és ellenállóságát. Ezzel a felhelyezés elkészült. Ez a kép a felhelyezést követő napon készült. Ahogy láthatjátok, a fólia alatti buborékok teljesen eltűntek, a felület pedig szépen kisimult.